Náló, üdvözlök mindenkit egy újabb csodálatos streambe. Na, még hangomnak is kéne lennie. Úgyhogy, na. Sziasztok, üdvözlök mindenkit ismét. Hogy telt eddig a napotok, ugyebár még nem telt olyan sok el ebből a napból, csak fél 11 van. Mindenki remélhetőleg hozott be finom üdítőt, stb. Fontos a folyadékpótlás. Megint ugyanúgy, mint ahogyan szoktak lenni a streamek, az elején egy kis ráhangolódás, stb. Utána majd kezdjük a game-et. Na. Azt mondja, hogy mai nap akkor ismét folytatjuk a Vampyr nevezetű játékot, ahogyan írtam a chatbe. Úgyhogy aki lemaradt, annak csak annyi történt igazából, hogy ez 1918-as évjáratos, helyszínesdi, londonosdi. Aztán ekkor van a spanyol nátha és a Vampyr szezon, úgyhogy egyre több a haláleset a vampíroknak, már megint itt fuldokolsz az... Ezeket nem is fuldoklak, csak kölgök. Úgyhogy így, jó, kinyúlik ide a chat, akkor jó lesz így. Na, igen, és akkor sok a haláleset, mert egyre több a vampírok általi áldozatok, illetve hát a spanyol nátha alapból, úgyhogy ez a kettő ostromolja Londont, úgyhogy mi is vampírrá változtunk, nem hittünk a szemünknek, semminek, úgyhogy most meg beálltunk a Pembroke kórházhoz orvosként, aztán most ismerkedünk az ottani dolgozókkal, betegekkel, orvosokkal, mindenkivel ismerkedünk. Tegnapi adást úgy hagytuk abba. Úgyhogy most folytatódni fog. Úgyhogy mi a helyzet? Arrafele, mindenfele. Valahol az elején hagytad abba. Jó van, hát most tovább fogunk jutni, az biztos. Úgyhogy mindjárt kezdünk is neki. Úgyhogy fasza lesz szerintem, nekem úgy nagyon tetszik ez a játék igazából. Hogy ahogyan tegnap is mondtam, hogy ez a háborús, régies feeling, főleg hogy London, ez ilyen darkos stílusú minden, úgyhogy nekem ezek nagyon bejönnek, főleg, hogy most ez a helyzet, vampíros, meg minden, úgyhogy adom, nagyon adom. Így. Közben itt állítgattam a dolgokat. Na hát akkor visszaporítanám. Hát kb. Akkor indult volna be a buli. Mikor indult volna be a buli? Micsodi? Most hirtelen nem vágom. Jaj, 18-ba? 1918? Na, azt tudom, hogy 20-ban lett vége a spanyol náthának. Majd amúgy a Spanish flu-nak mondani akartam volna. Ja, akkor hagytad abba, amikor beindult volna a buli. Na, még ilyet. Na, majd akkor most itt eljutunk odáig. Jó, hát át is kapcsolom, itt a zenét azt lejjebb is veszem, itt, most hát nem lejjebb veszem, kikapcsolom. Aztán
áttérünk magára a játékra. Remélhetőleg látszódni fog a jatek. Mindjárt kiderül, hogyha meglátom a streambe. És fasza. Úgy látom, mondjuk. Így. Azt mondja, hogy minden megvan. Lose, feliratkozó, chat, jó. Minden megvan. Jó van, zenét. Azt visszavettem 2-esre. A többit mindent felvettem 7-esre, mert hallottam a streamben, hogy egy kicsit halkabb. Úgyhogy most minden effekt, voice, ezek, effektek, stb. Ezeket felvettem 7-esre, majd majd lejjebb vesszük. Hogyha nagyon nem jó. A zenét meg hát felvettem 3-asra, úgyhogy ennyit változtattam most, úgyhogy folytatjuk szépen a Vampírt. Na, egy pillanat, még itt. Beküldtem még ide Discordra is. Úgyhogy 2-esen jó lesz a zene. Na jó van, ott akkor audio van. 2-esen van a zene. Többi az 7-esen. Majd alakulgat. Jó. Ez át van állítva. Ez is. Szuper. Na. Tehát nem lett elmentve. Tehát én most ahogyan átöltöztem itt vagyok. Úgyhogy még itt lesz, hogy kifele megyek. Azt hiszem, várjunk csak. Azért szétnézek itt már. Az a biztos. Nem vágom. Ez csak újra töltő. Nem csak a craftolások megvannak-e? Megvan meg? 99-es sebez. Ezt már megnéztem. Na itt volt az, hogy cseréltem ruhát. De mondjuk rányomtam, úgyhogy nem tudom mi lesz. Pembroke Hospital. Aha, és akkor itt ez a set van, vagy pedig a másik. Hát amúgy az jobban tetszik, úgyhogy lesz inkább ez. Jó, igazából itt más nincsen. Azt mondod, itt van ez a szoba. Ami le van zárva, tehát egy dolog lenne, itt az is le van zárva, úgyhogy innen nem veszünk ki semmit, ez meg itt, közös szobák, Tipicnek és Stricklandnek, meg még egy másiknak, akit nem ismerek, úgyhogy még itt még fedezgetjük fel a Pembroke kórházat. Megismerkedünk meg az emberekkel itt. Még annyi, és utána majd be fog indulni a helyzet. Az biztos, hogy sokat tudok sprintelni. Na várjunk csak. Ide még benézek. Small bottle. Itt meg ki is tudok menni? Aha. Jó, akkor előre kinyitottam. Még nem akarok ott kimenni. Még itt fel akarom fedezni a dolgokat. Pippa, nézzük, neked van valami? Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Personálba tudom kérdezni. Még mindig nem. Itt is ki van kérdezve. Goodbye, Nurse Hawkins. Ráköszönök és megyek is, ennyi. Csak ilyen szúró próba volt.
It's locked. Le van zárva, majd egyszer csak. Na, téged ismerlek, Dorothy. Neked van valamid még? Yes, Doctor? Why then do you always work the nights? Don't you ever sleep? At the Pembroke, we're always hands on deck. Hát sose alszik. Lack of sleep and the medical profession always ends in disaster. I've witnessed many a colleague succumb to stimulants to fight exhaustion. Drugs were as deadly as bullets in the trenches. London's trenches start here at Pembroke Hospital. We are on the front line, make no mistake. Your dedication to the Pembroke does you credit, Nurse Crane, but when do you sleep? We staff get our sleep when we can, Doctor. Nursing is a vocation, not the labor of a journeyman. Amikor tudnak, akkor alszanak. Please, could you point me in the direction of the morgue again? It's the large boarded-up building behind the hospital. You can't miss it. The key I gave you will open the small back door to it. Exactly how bad is the supply situation here at Pembroke? It really depends. Dr. Swansea deftly works his society contacts for monies, but with the quarantine, well, we're in God's hands. Na. That's all for now, Nurse Crane, thank you. Na várjunk. Egy pillanat. Gyors orrfújás megtörtént. Na, szóval Pipától nem tudunk meg többet. Itt lennék kíváncsi, hogy... Na, igen, nem lett úgy elmentve. Úgyhogy még itt akkor megint beszélgetünk itt. Good evening, sir. I'm Dr. Ja, őt Reed. nem is ismerjük. I believe we're going to be colleagues. Reed? Yes, I've been Na, informed őt nem about your ismerjük, igen. arrival. I'm Waverly Ackroyd. Welcome aboard, I suppose. Does my arrival inconvenience you in some way, Dr. Ackroyd? Let us just say that I don't particularly share Dr. Swansea's enthusiasm for hiring you. What we need here are reliable professionals, not overrated dabblers. Na. Tudunk még kettőt is. Bad memories of your military service. It seems you have bad memories of your military service. I refuse to see this industrial slaughter as scientific progress. War only reveals the worst in men. We can at least agree on something, Dr. Ackroyd. I don't know what you've heard about me, but I have already proved my value as a practitioner. I don't question your skills, Dr. Reed, but your motive. Is it money, fame, or are you truly dedicated? And what exactly is that supposed to mean? I served in the war just like you. But unlike you, I did not use the wounded to play the modern sorcerer. Be careful what you insinuate, Dr. Ackroyd. I only want you to admit you used those men to improve your theories. Knowledge has always been and will remain our main weapon. And it has always come at a price. And personal initiative. It is not a question of initiative, it is a question of integrity. These men and women have put their faith in us, Dr. Reed. Nagyon nem csíp minket ez az orvos. Na, akkor még a többit is kikérdezzük tőle, aztán úgy meg lesz. Na nézzük. Na nézzük, mi a If you have a problémája velünk. problem with me, Dr. Ackroyd, please feel free to tell me. Dr. Swansea has imposed your presence on this hospital without asking anyone's advice. The benefit of his position. But I don't agree with it. I know we've never met before, but I believe this hospital could use all the help it can get. You will agree with that, I'm sure. But I have heard about you, Dr. Reed. Of course, you can't say the same about me, since I have not wasted my time courting the press. Na, szóval nem nagyon csíp minket, mert hogy csak úgy ide jöttünk igazából, nem lett megkérdezve. Aren't you too old for such jealousy? It really won't do you any good, you know. Don't be ridiculous, Dr. Reed. A simple glance is enough for me to know you have nothing for me to envy.
Since your tenure in this hospital is longer than mine, perhaps you can tell me more about this place. Let's just say I'm tired of the carelessness around me. I have always respected the skills of Dr. Swansea, but over time his enthusiasm has become displaced. Carelessness? Exactly what are you talking about? We're here to save lives. The people who trust us are not volunteering for experimentation. They're here to be healed. I don't intend to run any radical experiments. Hogy tudja ilyen gyorsan megjegyezni a neveket? Időbe kerül, míg a fő karakter nevét megtanultam. Hát én nem tudom. But there are rules in our line of work, and they're here to protect our patients. Na, azt mondja, hogy egy új hint elérhetővé vált. Na nézzük, kérdezzük meg tőle. Tell me, Wesley, what do you think of Dr. Strickland's enthusiasm for his experimental research? Strickland is playing with his patients' lives for pride and glory. Now that, sir, is unethical. Are you thinking about something in particular? Harvey Fiddick needs delicate surgery. I believe we should stick to the usual procedure, but my young colleague obviously disagrees. Why do you wish to lead this surgery? I strongly believe that Mr. Fiddick should not be butchered to test an unproven procedure. I really hope you're right about this, Dr. Ackroyd. I'm trusting your judgment on this. I'm not the kind of man who runs away from his responsibilities, Dr. Reed. There is no need for you to be looking over my shoulder. And are you not afraid that your rivalry with Strickland may be blinding you? Rivalry? I guess you could call it that. But I will never be childish enough to let my personal feelings affect my judgment. Nagyon nem szimpatikus nekem ez az orvos, úgyhogy... Thank you for your time. Legkevésbé sem szeretnék sokszor vele találkozni. Na. Várjunk csak végig a izét. I'm quite busy right now, Dr. Reed. Do you need my assistance? Not at all. I'm sure that you are used to gaining people's trust with your impressive skills. Well, it will not be the case with me. Akkor a kurva szárat. Thank you for your time. We'll talk later. Na, majd beszélünk, majd amikor a halálos ágyadon leszel. Na. Fiddicket azt már kikérdeztük. Igen, itt lehet kimenni, amit kinyitottam. Szerintem őt is teljesen fullba kikérdeztük. Good evening, Dr. Strickland. And good evening to you, Dr. Reed. Can I be of any help? Igen, itt megvan. Jaj, na, itt nincsenek ezek. Please, could you tell me something about yourself? I'm a great admirer of your work concerning blood transfusion, Dr. Reed. I run my own experiments. I'm convinced it's the future. Ja, itt már ezek elhangzottak. Can you tell me about the Pembroke? Well, it has always been an honor to work with Dr. Swansea. But with your arrival, I can't think of a better opportunity to learn about blood transfusion. You seem quite optimistic. It's a rare and precious attitude in these difficult times. I'm convinced that this epidemic is a test of endurance and dedication for us men of science. Questions remain about our capacity to resolve the situation. True, true. Last summer, during the first wave of the epidemic, I used to joke with Milton about the extra work. We're not smiling now. What do you think of Dr. Ackroyd's aversion to modern medical methods? It's a shame he's so narrow-minded. Dr. Swansea taught me that science is about exploring uncharted territory. I'm convinced that's true. With the influenza and all that's going on, you should put your differences aside, don't you think? Why is it so difficult to work together? I believe that if Dr. Ackroyd had been the one to discover the transfusion process, he would be the first to recommend its use. So you believe it's just a question of jealousy and pride? Dr. Ackroyd is as proud as he is blinded by his obsolete concept of medical science.
nincs nem annyira csípési. Goodbye, Dr. Strickland. Na, jó. Itt is ki lett kérdezve. Na. Igen, ő a vámpír csaj. Itt ő ki lett kérdezve, ő is. Na. Igen, itt az asszony az ki lett kérdezve, de a fia az nem. De nem volt tőled, akartam megkérdezni! Nem baj, van neked valami? Ki vagy kérdezve? Helyes. Téged akartalak. Good evening. I'm Dr. Reed. Can I help at all? No. Really? Why are you here then? I don't want to talk. My throat hurts too much. I suppose that this pain is the reason you're here. Is someone taking care of you? Yes. And no. Could you at least tell me your name, sir? Mortimer. Mortimer Goswick. Mortimer. Tell me about yourself, Mr. Goswick. I don't want to talk, Doctor. Akkor ne beszéljél, jó van, hát fáj a torkot, hát na. How painful is your Mennyire throat, fájdalmas Mr. az a Goswick? torok So fáj. painful I'd rather not talk. Nagyon fájdalmas. De nagyon fájdalmas, te is mondta. I'll let you get some rest then. Good evening, sir. Inkább hagyom pihen, amúgy nem. Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay. Jó, vagy igen. Why did your mother have you hospitalized here? She seems convinced this is a bad hospital. My mother just wants the best for me. She won't rest while I'm here. She'd go all the way to hell and back to help me. Pembroke Hospital may look unorthodox, but rest assured you're in good hands here. It's not me you have to convince, Dr. Reed. It's my mother. Is your mother bothering you? As your doctor, I can ask her to leave you alone if you would prefer. That's tempting, Doctor. But you have no idea what my mother is capable of. She would tie herself to my bed if you asked her to leave. How painful is your throat, Mr. Goswick? So painful I'd rather not talk at all, Doctor. I'm sure you realize a doctor and his patient have to communicate, sir. Would it help if I gave you some paper and a pen? Not really. I see. Then maybe it's not just your throat that hurts, Mr. Goswick. Perhaps your sore throat is just the consequence of something more hurtful. Yes, maybe. But I don't want to talk or even write about it now. Ez még mindig van. How painful is your throat, Mr. Goswick? So painful I'd rather not talk at all, Doctor. Ja, ennyi. Na. Jó, semmit nem fog már tudni I most have to már. go now, sir. But don't hesitate to contact me if you need any help. Szóval ő nem akar velünk beszélni, mert nagyon fáj a torka, de írni se akar, nem akar kommunikálni senkivel, úgyhogy... úgyhogy hagyjuk a picsába, az biztos. Na nézzük a helyzetet. Dorothy, Pippa. Van még itt. Na nézzük akkor őket. Ja, csak pont jó, hogy leültél. Itt van egy... Ezt összeiszed. Aha, de várjál. Vampíroknak a... gyengesége. Ja, igen, megvan a... hogyha szíven szúrják a izével, ilyen karóval. Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. Na, nem tudom semmit meg. I'll leave you, Mistress of the Dark, to your nocturnal activities. Na, But the suffering continues. Good nézzük evening, őt. Mr. Elwood. Evening, Dr. Reed. Thomas. Na igen. Itt van, azt mondja, hogy az előző vampír csajról. How close are you to Miss Hawcroft? Are you aware that she thinks she is a vampire? To wait for her next nibble is the best reason to stay here. Every time she approaches my bed, she treats me like something tasty. A normal person. Aren't you afraid? She may hurt you if the game goes too far. She's quite harmless, I can assure you.
Her head's broken inside is all, while I'm busted on the outside. But she's still beautiful. Living proof that there's hope for me. So do you let her bite you? You know that's not sanitary. And why not? She's only supping a few drops of my blood. And the pain, it's real for once. She could decide to bite less willing patients. Then it's another good reason for me to stay here, Doctor. Szóval ő hagyná, hogy megharapja a csaj, úgyhogy... Azt mondja, csak pár csepp. Aha, kiszívná mindenit You do is. realize she's mentally disturbed. It's called the Cotard syndrome. She truly believes she's a vampire. In her madness, she never refers to my scars. And frankly, if I could, I'd join her world. It seems much more fun than the real one. Na. Azt mondja, hogy mindenki lett kérdezve ismét. Na. Király. Hamptonnek lenne valami. Hello again, Dr. Reed. I feel better already. Can I go soon? Na, egy vagyok még kis beszélgetésre. Do you know Tom Watts, the bartender from the Turtle? I met him before I found you in the canning factory. Tom? Yes, of course. Always the helping hand, good old Tom. Without men like him, corruption and despair would have wiped out the East End long ago. People are still in despair. How could it be otherwise? The authorities have left us all to rot in this contagious nightmare. No drugs, no advice, nothing. It's a damn shame. Who should I avoid in this part of town, then? Any particularly evil figures? Not really. Most men and women are just doing their best. And it's not my habit to speak ill of people I know, Doctor. What is the general situation in the East End docks? The situation has always been tough, with a lot of tensions between the gangs and the Dockers Trade Union. The Wet Boot Boys are very nervous since they lost their leader. Has the gang been threatening you? Ah, no. I've had this nickname for so long, you know, the sad saint of the East End. No one dares to bug a saint, not even criminals. Who leads the gang now? Since Clay Cox went missing, it's his wife Edwina who Itt van már Clay Cox. with the assistance of her minion, Booth Digby. Hát csak volt. Már gatya lett. How did you end up in William Bishop's den? I had received alarming news about his recent behavior. I went to his place and he refused to let me go. You dared to enter this awful place alone. You're a hero, Mr. Hampton. Or a fool. I'm just a man trying to help his friends, Dr. Reed. William Bishop was a conflicted soul, searching for light. Why did he abduct you? William was an alcoholic. His addiction suddenly changed to blood. I don't know why. Just like a patient I met here. This Miss Hawcroft. Na jó, akkor... Ő is ki lett így kérdezve, azt hiszem mindenről. Igen. Goodbye, Mr. Hampton. Na. We'll talk again later. Ki lett újra? Na. Zsír. Azt mondja, hogy vissza is vagyok a chatre. Újra. Így. Mindjárt, hogyha felhozná a chatet is. Így. Na. Király. Akkor ki lettek kérdezve a dolgok, stb. Itt is. Ugye nem láttam itt embert. Na, nézzük, hogy van-e nála. Good evening, Dr. Tippett. Tippitnél. Dr. Reed, any good news to share? Personálba tudunk? Nem. Alapból itt se. Nem tudok Goodbye, semmi Dr. újat, úgyhogy... Viszlát, Tippit! Na.
itt esetleg itt tudok-e? Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. Na, Tippett prizes you. Why does Dr. Tippett claim you're the main reason he keeps working, despite his fatigue? If it wasn't for him, I probably would have left the Pembroke years ago. Dr. Tippett does not think of you as just a nurse anymore, does he? If you're suggesting he's not taking my gender into consideration when it comes to medical practice and knowledge, I really hope he doesn't. Tudunk-e? Itt nem. Ennyi. Goodbye. Call me if you need assistance. Jó. Itt erre van valami. Olyan kis alkatrészek. Itt lett. Várj csak, ezt hitottam ki? Nem ezt hitottam ki, de itt is be lehet menni. Nem baj, itt is megnézzük, mi a helyzet. Nem lehet bemenni. Thelma Howcroft said Na, she was őt nem being ismerem, watched by úgyhogy... vampire hunters. Where are they hiding? I should investigate. Itt vannak a hullák. Na várj, őket át lehet kutatni. Shilling. Meg egy levél. Corrupted. Vagy... Ja, nem corrupted, crumbled. Nem olvasom meg. Miltonról tudtunk meg egy újabb hintet. Na várjunk, csak beszéljünk már itt is ezzel a dokival. Good evening. I'm Dr. Reed. Always a pleasure to meet a colleague, sir. Especially when he was supposedly dead. A colleague? Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Chadana. Now, I'm just Mr. Chadana, pawnbroker and humble guardian of this morgue. What do you mean, you used to be a doctor? Was your license revoked? No, sir. It is just that I like to be precise. I run a little pawn shop while taking care of the dead. But I used to be a real doctor. Nála is lehet vásárolni. A pawnbroker? I expect you get all types of people here. Yes, sir. All kind of people. For I sell all kind of goods. Who comes here to trade with you? It's very unhygienic, even unsafe. Diseases can spread. For the customers, for the hospital. I'm very cautious, sir. I've been a doctor, remember? And all my clients are good people. In fact, I think I only know good people. What kind of goods? With the quarantine, it's not always easy to buy things. So I trade, I exchange. Some people sell, some others buy. I like to help. Na, őt is majd le kell stalkolni, jól van. Oly, mennyi. Do you work here alone? Yes, very easy work. Why? Because... Fú, már nincs is kedvem hozzá. Are you a... What? How did you get... And... Na, megtudtunk egy újat, nagyon király. I went fun. Nézzük, mi a traded? Of course. It's just trinkets and curios, really. But I'm sure they can be useful. Opium, minden. Gyógyászati cuccok. Ez is ilyen toborzósdi. I cannot enter. The dead seem peaceful and lost at the same time. Na várjunk, csak itt is van valami. Na, ez is ilyen toborzós. Azt mondja, hogy hát elméleti síkon beszéltünk mindenkivel. Úgyhogy most menni kéne a izébe, morgúba. Hogy ne beszéltünk volna.
Az kicsoda ott. Jaj! Nem. Mindegy. Itt már mindenkivel beszéltünk, úgy látszik. Túljutottunk ezen a részen, hogy beszéljünk úgy, hogy most... Igen. Most menni kéne. Erre ki is megyünk, szerintem erre kell menni. Nem, hogyha nem is, akkor is felfedezzük itt a terepet. Úgy is be lehet menni. Teli van a... Teli van a kórház. Small bag of junk. Full szeméttel teli van. Igen, és itt is be lehet menni a kórházba. Igen. Pembroke Hospital. Nem baj, itt is benézünk, mert erre nem voltunk még. Csomó bejárata van a kórháznak, te jó ég. Be lehet menni? Itt be lehet menni, király, itt viszont nem lehet bemenni. Na. Itt már voltam? Itt már lehet voltam, aha. Hát nem egészen. Micsoda? Itt erre. Itt már voltam. Erre nyitottam ki azt, amire azt hittem, hogy nyitva marad. Scowl voices in the garden. I should investigate. If they were to find aha, ja várjál. Ott vannak végizék. Várjál. Ellenségek vannak. A vampírok. Júj. Gyere csak ide. Water is studied. Blood simple. Még lesz. Kivel trécsel. Jó van, majd trécselek. Most kurvára meguntam a trécselést. Majd hogyha lesz így. Hát egyszerre hosszú volt, most akciózni szeretnék. Fedezni fel a dolgokat. Itt is ki lehet menni, de azokat ki kéne nyírni, úgyhogy tök mindegy. Na gyertek ide! Egyszerre a kettőt mi van? Nálad mi van? Megint egy kis vér. Meg itt is ez volt? Itt voltak. Más nincsen. Ó, még egy kis cucc. Na várjunk. Ja, nekem ez van, jól van. Aha, jól van. Ez van berakva a fegyvernek. Ó, bulletek, az nagyon jól jön. Meg a shotgun is. Na, bejöttünk ide. Na, itt vagyunk. The Old Morgue. Glass vial. Húha. Na nézzük. Itt ki lehet menni. De elsőnek most itt felfedezzük itt az egész mindenséget. Itt kijöttünk. Erről jöttünk. Itt ez a fő rész. Ja, csak összetört a szék. Glass vial. Mi az micsoda? Na, vannak itt a cuccok. Ja. Ja, jól van, csak egy kis üvegcsék. Jó, hát... voltunk jó.
Most jön ez. Ja nem, itt már voltam. Akkor megyünk erre. Ide bejövünk. Nincsen senki. Itt legalábbis. Shillingek, nagyon király. Jó, hát ide nem tudunk lemenni, akkor megyünk fel. Ó, bátyja. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be Még the egy kis same vér. strain. Meg még mit The vettünk sickness fel. moves faster than Ó, influenza. cigarette case. Ó. Akkor én. Jó, na. Egyre jobb. Nagyon csapkodnak meg minden. Mindjárt megnézzük, tovább. De elsőnek itt erre elnézünk. Itt is felszedtem. Ja, ezek kellnek, igen, a kikutatáshoz. Megvan már. But they do contain iron tartrate, and that might prove itself useful. Azt hiszem, ezt a szintet fúra megnézzük, utána megyünk tovább. Láttam, hogy ott volt egy holttest, úgyhogy majd mindjárt oda megyek. Patod a falkohol. Underground, na! Lent élsz. Tudsz dodge-olni, meg vannak képességét, amiket fejlesztettél. Tudom, csak hát most ezzel lekardoztam, ezek nem olyan nagy ellenségek igazából. Aha! Csak lekarmolt. 4-es az mi? Kis HP töltés, aha. Na, várjunk csak, ezt meg kell nézni, csak ezt a szintet, utána megyünk tovább. Még bulletek. Jó. Azt mondja, hogy akkor menjünk tovább fel, és majd utoljára megyünk le. Ja, nem lehet menni. Itt van még. Watery Rich Blood Sample. Ennyi. Ezek mik is? Small dose of watery. Regenerációt lehet csinálni ebből a vampíroknak, de jó. Na, hát akkor nem megyünk itt tovább, hanem megyünk le. Aha. Na jó van, gyere akkor. These skulls feed from corpses and the husks of animals. They're not after blood. Bullet. Megint. De jó nem, shotgun. Shotgun kéne inkább ide. Így, van egy csomó shotgun amúgy. Meglettél késelve, öcsém. Gatya. Ó, még több ilyen kis cucli. Nagyon jó. Kell a kutatáshoz. Ó, na várjál. Még ezt is. Hát van benne valami. Ó. Shillingek, nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. Be lehet menni, de még nem megyünk. Arra fele vannak. Jó, itt nincsen semmi. Na végre egy izgalmasabb rész. Na itt ez mondjuk baj, hogyha ő most fel kell. It's locked, all right. Le van zárva, és ez egy death report. Pembroke-ból. Office of Pembroke Hospital.
39 éves. Hol mondta, ezt nem tudjuk. Egy halász volt. Természetes halál. Spanyol nátha miatt halt meg. Gyors lezajlású tüdőgyulladás. Ez a vírus miatt. Mr. Connor's injuries don't match the report. I'd better look into this. Na. Open chest. The chest was originally opened to perform the operation. The sutures are clean, but the chest has been reopened. Újra lett nyitva. Traces of a pinkish foam at the corner of the lips. Some sort of drug overdose, perhaps? Multiple abrasions and scarring on the arms and legs. Old and distinctive injuries of a sailor or a fisherman. A puncture over the left lung, possibly a chest tube insertion. Not the cleanest work, but I think it was successful. Signs of internal bleeding. So, Dr. Tippett's anesthetics were incorrectly dosed, causing the patient's death. And then, he tried to operate on him again. Tippett has made an egregious error. It's time we talked. Na, szóval itt az történt, hogy ő volt az anesztes orvos, vagy hát ő csinálta azt, közben ezt felveszem. Szóval ő haltatta meg minden, és látszik, hogy túladagolta, meg hogy újra volt nyitva már a mellkasa ennek az úriembernek. Úgyhogy majd beszélni akar vele. Na, igen, itt. Na, még több kis cucli. Ide bemegyünk, és ezt átnyitjuk. Ja, itt voltam. Itt voltam bent. De van, ja jó, van nekem árnyékom, most nem árnyékom, hanem látom magamat a tükörbe, úgyhogy ez mégis olyan félig vampír. Rosdi. Jój, cigony! Jaj! Ó, hogy a... Na, megvan! Mi van? I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. Zsánti. Is so tempting. Megjöttél kúpolva. Sodium hypochlorite. Dangerous to administer, but efficient in the proper dosage. Itt van az utolsó kellékünk. Át kell majd craftolni. Ide fel tudunk menni. Sütty. És akkor itt fogunk craftolni? Nem. Az vissza kell menni. Még több kis csecsebecse. Aha, na nézzük. Hát nem itt. Most nem itt. Itt nincs más. Itt lehet craftolni. Ennyi. Na. És még vannak még itt. Nem csak itt. Van-e még valami?
Vagy itt esetleg, végig. Nincs. Lennie kell még. Vannak még itt, úgyhogy... Find the lost wallet in the garden. A garden, aha. Kertbe kell kimenni. Csak az most esetleg fel kell jutni innen. Aha. Gyere csak ide. Hát nem nagyon akart itt bármit is csinálni. Na, igen. Még több kis cuclik. Van még valami, amit találtunk nála. Egy óra. Na. Jó. Azt mutatja, hogy ide kéne menni. Neki kell megtalálni. Ez most itt kell lennie? Itt kell megtalálni, hogy ő az, aki ott van most. Milton. Melkant. Ja igen, itt voltam. Ezek hideoutok. Jó. Azt mondja, hogy itt kimegyünk. Ja. Na nézzük, akkor meg kéne keresni itt a kertbe. Mondjuk itt várjunk csak. Mutat valamit. Hogy itt van. So, Mr. Hooks and Nurse Hawkins are an item. Those two have hidden their affections well. Na. Akkor ez most megvan, és akkor erre fel kell menni. Jó. Mindent átkutatunk. Milyen érdekes, hogy itt van nyitva így a kórház, és akkor nem messze meg voltak ezek a vámpírok. Tök érdekes. Jó, akkor itt erre. Micsoda felújítás? Hát nem, úgy nem felújítás, hanem barikád. Nem messze voltak ezek a szörnyek, és akkor itt meg ilyen nyugodtan itt így minden. Na, Milton, gyere csak ide. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? I have some good news, Milton. What? The epidemic's over? I retrieved your wallet, with all the money, and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin colour that bothers you? Not at all, Milton. Good. Please, take this money anyway. To remind you to keep your mouth shut. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reed. Éj, kaptunk pénzt. Na. Why do you have such a mediocre reputation among your colleagues, Milton? Fuck them. Nobody knows the horrors I've seen since working here. This city was sick long before the epidemic, Dr. Reed. I know it's a difficult task, but correct me if I'm wrong. Is this not the job you are paid to do? I've seen babies left to die while their brothers were properly fed. Underage girls and boys sold to all manner of perverts. I'm sorry, I don't know what to say. Yeah, exactly. We lack words. So excuse me if I don't look on the bright side of life. Hoppá. Csetet kiixeltem.
Persze. Ó, nézzétek csak. Mennyi feloldódott. Tell me why you're extorting money from some of the patients here. If a patient wants a bed, he'll have to pay me a little fee. That's all. Where did you get the idea for such an immoral scam? Funny you should ask. The first time it was from a patient who bribed me to get a bed. It's only then I realized I could make a fortune. Tehát ezért számolt fel ezért kis pénzt, hogy legyen ágya. What's going on between you and Nurse Hawkins? Pippa's tired. Tired of all this shit. Tired of all those corpses piling up. She's as depressed as I am. You do realize you could both get fired. Hospital staff are not meant to have intimate relationships with one another. Come on, Dr. Reed. Do you know how many rules are broken in this hospital every day just to keep it running? There's nothing wrong with what we're doing. During the war, I witnessed a few couples just like you come together in difficult circumstances. It can be very damaging. Maybe you're right. But we support each other. And that's all that matters. Na, egy párocska. Admit it. Nurse Hawkins is more than your lover. She's also your partner in crime. Of course she is. How else could I tell which bed is free? I need to know that. Have you no shame? Don't you see this city is crumbling down? Today people are ready to pay to get a hospital bed. Tomorrow we may be fighting for food. Do you know that Nurse Hawkins is thinking of leaving the hospital? That's not a surprise. We've talked about it already. Does it not bother you? Sometimes I think she may be right. We should run away while we can. Question is, where can we go? Where is it safe? Hát igen, hogyha most ezt el akarják hagyni, akkor hol lenne nekik most a legjobb? Hol lenne a legbiztonságosabb? A kórház a legbiztonságosabb nekik, úgyhogy azért nem hagyják el. Na, úgyhogy Milton azt ki lett így kérdezve. Do you need any medical help, Milton? I'm fine, Doc. Physically, at least. But I would give everything to be in a better place right now. Minden. Full extrás, jaj, de jó. Goodbye, Milton. Király. Craftolni kéne. Most kéne mennünk, hát nem hozzá, hanem Hopkinshoz. Ide vissza. Ja, ő máshol van. Itt van. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Personálba tudunk kettőt is, és akkor ő ki lesz maxolva, nagyon király. What steps are you prepared to take to feel more useful? I don't know yet. My sister believes that the real fight is in the streets nowadays. Maybe she's right. Maybe this is what I must do. If you feel that saving lives is not useful enough, perhaps it means that you've lost faith. On the contrary, my faith has never been stronger. Maybe we are all just too proud to face up to the fact that science cannot compete with God. And what about Milton Hooks? Does he share your point of view? For Milton, any change means more comfort and more peace. I disagree. No. Milton cheats patients out of their money at this hospital, Pippa. Are you his accomplice? Yes, I am. Is this your definition of being useful? By abusing the sick and poor? No. It is my definition of getting out of this useless life once and for all. Whose idea was it? What difference does it make? We did it together, and I'm guilty as charged. Answer my question. It was my idea first. Even though Milton would say it was his, to protect me. Szóval az ötlete volt, hogy fizessenek az ágyakért. Why do you do it? Why not? Most of the sick who paid for a bed are already dead, or will be soon. Don't you see the futility of all this? In your position, I would suggest a more elaborate defense. Cynicism will not save you.
This isn't cynicism, it's realism. You still need me, Dr. Reed, and you know it. Van még van még egy. Pepper, I know you're very close to Milton Hooks. Yes, Milton Hooks is my man. Az ő embere. You want to report me for that? Just feel free, Doctor. I have no intention of reporting you, Nurse Hawkins, but are you aware of the risks? The rules say I won't be allowed to work as a nurse anymore. But here at the Pembroke, we break rules all the time. Is he worth the risk? Hey, I'm no perfect woman, and Milton is not the finest bloke, but we do our best to get by. That's all any of us can hope for nowadays. Na. Goodbye, Nurse. Azt mondja, őt is kikérdeztük. Minden nagyon szuper. It's locked. Még mindig zárva. Várjunk csak. Tipithez kéne mennünk, mert ő neki tudtunk meg több dolgot. Az anesztes dolgok iránt. Úgyhogy Tipitet megkeressük. Dorothy. Nem ő? Ő kint lesz, igen. Menjünk is ide. Good evening, Dr. Tippett. Dr. Reed, any good news to share? Igen. Medical error. Corcoran, I want you to tell me about Mr. Connor. How did he die? What happened? He was my patient. He died because of my mistake. That's the blunt truth. What was the nature of the mistake? It was a twofold error. My diagnosis was wrong, and the administered dosage was too strong. Na szóval rosszul diagnózizálta, és még az asszisztensébe is túl lett adagolva. Why not stop practicing? Are you mad? I killed that man, I admit it, and it won't happen again. I have saved so many lives since then. Who was this patient? I don't know. Some sick man from the docks, maybe a fisherman. I had no time to talk with him. No one claimed the body. És ennyi. Goodbye, Dr. Tippett. Na. Ő is így ki lett. Na, itt már voltunk, Miltonnál voltunk. Na, őt még nem ismerem. Good evening, Nurse Brannigan. Mi? Good evening, Doctor. Várjál. Tippit medical error. Nem baj, jó ez. Tell me what Dr. Tippett did. I know his mistake caused a patient's death. If I had not covered up his error, Dr. Tippett would have been fired from this hospital. I could not let that happen. You can't allow your emotions to dictate your conduct concerning patients, Nurse Brannigan. Look around you, Dr. Reed. Do you really think we can afford to lose a brilliant practitioner like Dr. Tippett's in our situation? Perhaps you did it with the best intentions, Nurse Brannigan, but you took a great risk. Must I remind you that a man died? You mean you've never made a mistake? Never covered your tracks? Come on, Doctor. I wasn't born yesterday. Hát nem tegnap született, az biztos. I've decided that I won't reveal Dr. Tippett's, shall we say, misdemeanor. I'm so glad you share my point of view. Dr. Tippett's is a brilliant practitioner. We most definitely need his know-how. I hope you're right. This is a huge risk we're taking. Dr. Tippett's must regain his confidence. Please, keep this decision between you and me. He doesn't need to know you found out. Új. Failed. Na baszki. Goodbye, nurse. Call me if you need. És ilyenkor mit tudok csinálni? Tipitet megint megkeresem, hogy mi a helyzet így. Megkeresném? Ó, várjál.
Beszélnék vele, hogyha tudnék, de... Na, ővele legalábbis nem lehet még beszélni. Semmi szuszli nincs. Biztos? Biztos. Jó. Vele nem tudok. Investigate Citizen Action. Aha. Az itt van. Vagy nem? Az itt van, mert hogy... Blood quality, hide, T. Stalkolj. Mert így? Csak őt, vagy hogy? Vagy hogy csináljam? Hát látok ott egy nagy vért, vagy hát valami ott van. Ővel nem tudok beszélni. Csak ide bemegyek. Egy hatalmas piros folt van a földön a sátor mögött. Hát igen. Azt én is látom, csak akkor oda tudok-e menni? Igen, akkor... Aha, ott kell majd. Jó. Mindjárt kimegyek. Körbe tudok, aha. Itt van ez a nagy piros. Most akkor, na ezzel vajon most mit csináljak? Ez egy igen jó kérdés. Beleállok minden. Ablak. How can I be sure I'll not find your unconscious body in the house again? I promise you, you'll not find my unconscious body. For God's sake, how can you say such a thing? How can you refuse to listen? I tried to warn you for so long. No, I won't let my only son die. You promised me you'll stay alive. Your son lied to you, like the whole world lies to us. Megtudtunk újat, ami köszike. Ő is ide nézett. Egyből levághatta volna, hogy le lett rendesen hallgatva. Mindjárt craftolok. Csak most oda megyek. Amúgy kéne izé. Attól függetlenül. Nem kell a fegyver, hanem kéne a izé. A stick. És fejlesztem majd ott fent. Mert akkor nem tudok így kiszívni vért. Na. Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay. You try to kill yourself. Admit it, Mortimer.
Your mother had you hospitalized here because you tried to kill yourself. Yes, it's true. All right then. This is the first time we've really shared information about your case. Shall we call this progress? Call it what you want, Dr. Reed. You can trust me. I won't report you to the authorities. My one and only concern is your health. I guess I should thank you then. Na. Can I help you in any way, Mr. Goswick? I wrote a letter for my mother. She was supposed to read it after my death. But I suppose she doesn't have to read it now. I see. And is this letter still near the place where you tried to take your own life? Yes. And I don't want anyone reading my last words. I mean, I'm still here. If you bring me back that letter, then perhaps we'll talk. Mortimernek a kulcsa, tehát elmegyünk oda majd, és megszerezzük, majd utána beszélünk. Azt mondta, hogy miután visszaszereztük a levelet. Meg akartam hogy ölni magát, de végül nem sikerült neki, és ezért van itt, mert meg akarta ölni magát. Na, király, vagy hát nem király, de na. Egyre több minden dolgot tudunk meg itt a kórházba. Na most felmegyünk, craftolunk, és utána megyünk és alszunk egyet. Vaj, micsoda szoba. Na, azt mondja, hogy craft. Szóval mondja, hogy fejleszteni szeretném ezt. Így most már 15-ös aztán. Úgyhogy most már több esély van rá. Alumínium sárt kéne meg minden. 2-es legyen. Point when the weapon hits. Lehet ez kéne. Csak kéne még 4 darab alumínium sard. 213. Na várjunk csak. Aj. Ezeket lehet szétszedni, és akkor van alumínium, meg minden. Ha ezt szétszedjük, akkor... Ezt szétszedjük. És akkor így mennyi kell majd? Még egy kell majd, úgyhogy egyet még tudok venni. Craft the treatment for fatigue. Na igen, azt akarom, csak mindjárt. Csak menjek tradelni a bátyjával. Tradelek tőle egy alumínium. Már elfelejtettem. Alumínium shardot, azt hiszem. Az az egy kell. Úgyhogy miatt onnan megyek tradelni. Ott van, ott Hessel, éppen szíja a bagaretta. Good evening, Milton. Good evening. Personálban nem tudunk meg semmit, meg ki van maxolók is. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. Na. Ebből is veszünk egyet, az a biztos. Másból még nem. Milton shotgun. Ó, még az ő shotgunját is meg tudjuk venni. De a többi nem kell, mert úgy van egy csomó minden. Várjunk, ez kell. Ez kell. Mert a revolvernek a fejlesztése. Amúgy jól átjövök ide. Hogy jöhetnék a másik irányból is, de itt ma megszokásból rohanok így. Jó, na. Ez is megvan. Azt mondja, hogy a revolver. Itt van. Ja, 3 kell, akkor semmi.
Így, na, ezek kellettek. Azt mondja, hogy... Ez kell. Bam! Ezt is vagy ki lehet rá fejleszteni a stamináját. Kevesebb lesz majd a stamina. Jó. Király. Király. Na, és most jön majd a nagy kérdés, hogy kéne. Neki kéne ezt. Ja, így kell kikraftolni. Aha. Treatment of anemia. Sepsis. Fatigue. Ez szív. Vérszegénység. Ez meg szepszis fertőzés. Na. Egy megvan. Király, megvan. Bring the medicine to Dorothy Crane in the patient's room. Jó, mindjárt oda visszük. Csak lepihenünk, mert fárasztó napunk volt. Egyre rosszabb amúgy a szemem. Azt nézem. Egy pillanat csak nyújtózkodni kell. Úgyhogy még egy gyors orrfújás. Jó. Azt mondja, hogy ez micsodi? Még több HP lesz. Ez 1300. Ez micsoda? Stamina több. Ó, tényleg le lehet tölteni magyarosítást. Ezt elfelejtettem mondani. Amúgy várjál, van nekem egy launcherem, abba lehet, hogy benne van. A szinkron sarokba. Vagy a magyar szinkron sarok, vagy szinkron sarok. Az le van, azzal játszottam a Resident Evil 2 remake-et. Az jó lett volna az elején mondod, de még nagyon az elején vagyunk. Végül is, úgyhogy majd hozzáadom. Na jó. Akkor többet fogok én is érteni, mert így is próbálom kiszűrni, meg mondani itt mindenkinek. Több lesz a stamina. Ennél meg a HP lesz több. Medical bag. Nem. Hard biting, na ez. Még több damage. Ezzel meg több fast regeneration. Ezt kivesszük. Vagy így. Nagyon király, 2-es szintem, ez már 600. Craft Spears. Ennyi bloodba kerül. Aha, ez jó mondjuk. 1000. Bevállaljuk. Most már van Spears is. Nice. Na úgyhogy a bátyja az rápihen most. Erre az egészre. Na, szóval lettek nekünk új küldetések. Úgyhogy nagyon király. Király. Mindjárt egy pillanat. Aztán menni is fog a helyzet. Jó, na, le van csekkolva. Így, vissza a chatre. Na, jó, el vannak költve, akkor visszavisszük most hát elvisszük az orvosságot, a gyógyszert Dorothynak. Erre is tudok menni. Meg kell tanulni, hogy bal oldalt megyünk fel. Igen, és ezzel most mit csináljak? Ja, hogy így keressem meg. Dorothy, gyere ide. Na,
Ah, hello. Finally, you've returned, Doctor. Did you find anything of value? Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. This says a rat in the hospital. This hospital seems to be falling apart. Edgarral kell beszélnünk. Na. Első fejezet, a chapter az készen van. Na akkor most The Temptation. Improve your massive X-ray boost. Tehát ők velük úgy mesmerizolni kell. Na várjunk, meg kell keresnünk. Itt van. Igen. Please, Jonathan, come in. Fascinating, is it? Na várjunk. Elmentettük. Ebből most átrakom. És lemagyarosítjuk. Átteszem addig ide. Addig kilépek. Na most, hogyha már így elküldted. Most addig átteszem ide. Megcsináljuk úgy, hogy magyarosítva legyen addig. Akkor egy kis zenét. Intermission, egy kis intermission. És le is töltem. Na akkor is sokkal könnyebb lesz, és minden szupi. Addig legalább iszok, már elfelejtek inni. Igen. Na itt van. Le is töltöm. Megvan. És akkor csak elindítom. Biztos. Futtatás mindenképpen, igen. Igen. Üdvözöl a Vampyr magyarosítás telepítő varázsló. Tovább. Igen. Meg is találta izét, telepít. Nagyon király. Megtörtént. Hoppá! Hopika. Megtörtént a magyarosítás. Elméleti síkon, most már magyarul lesz a Vampyr. És most már több mindent fogunk tudni meg a dolgokból. De amúgy most még most egy kis szünet kell, úgy értve, hogy itt így beszélgetünk. Vagy bármi. Arra gondoltam, hogy majd ez, hogyha végigment a sztori, akkor kivisszük hardcore-ba. Mert hogy ennek még nagyon az elején járunk, hát hogyha így haladunk, akkor így nagyon az elején vagyunk. Bár amivel nem baj igazából, mert érdekes sztoria van, meg engem érdekel is igazából. Ez az egész. Bam. Jó. Átteszem így, hogy lássam. Ezt is. Kis állítgatások.
Faszal. Na jó. Egy gyors WC szünet. Aztán mindjárt jövök. Na, ez gyorsan meg is lett ejtve. Újra itt vagyok. Azt mondja, hogy megy minden, mikrofon, stb. Király! Na, el kell indítanom Steambe. Úgyhogy még azért nem fog látszódni a dolgok. Nézzük csak. Így itt van. Vámpír. Na, mindjárt kiderül. Mindjárt indul. Na nézzük, hogy van sikerült-e. Itt van! Sikerült a magyarosítás! Vampyr az 1918-as orvosi tudáson alapul, így a játék némi szabadságot vesz arra, hogy összefüggést kössön néhány tudományos elmélettel a forgatókönyv szükséglete miatt, másképp mondva ne próbálj meggyógyítani semmilyen betegséget a játékban lévő receptekkel. Egyetlen patkány sem sebesült meg a játék készítésekor. Áj, de bírom. Na, maga a játék. Vampírban minden döntésednek következményei vannak, a játék automatikus mentése rendszer. Jó, na! Köszönöm szépen, Ancsa. Patkány a kórházban. Szóval ez lesz így magyarul, most már végre. Egy polgár keresése közben ne felejts el használni a vámpír érzékeidet. Jó! Szupcsi! Most már több mindent tudunk meg. Igaz, lehet a nagy beszélgetésnél lehet jobb lett volna már. De így is jó. Így is jó. Megvan. Megvan magyarosítva. Mindjárt egy pillanat. Még. Így. Chat beállítva. Újra. Na.
Azt mondja, hogy beszélj Edgar Swansea-vel. Jó, beszélünk vele most már. Most már mindent fogunk érteni. Semmi gond. Hát, én se gondolkoztam abban, hogy van-e benne magyarítás, vagy valami ilyesmi. De most már tudjuk. Na, most már érthetőbb. Please, Jonathan, come in. Na, sokkal jobb. Fascinating, is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body, biology's penultimate frontier. The more we explore its boundaries, the less we're able to trace a clear line between life and death. You, my friend, have a foot in both countries. The view must be vertiginous. It's at least as vertiginous as chatting about vampires with you, I would say. This must be all so new to you. This area of town, the hospital, a brand new life. How stimulating it must be. I wish I could share your enthusiasm, Dr. Swansea, but my condition defies scientific categorization. Undead? Unalive? Immortality defies logic. I cannot express my thrill at this serendipitous turn of events. The world's most eminent specialist in blood transfusions, a vampire. One might say a gift from heaven. Az paradoxon vagyok, a szavai megnyugtatóak. There is an absurd poetry to my situation. Physician, heal thyself. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. I'm not some doe-eyed student, Edgar. I understand we both have something to gain from this relationship. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Her ladyship is certainly near the tents outside, tending the sick. You can't miss her. Look for someone impossibly delicate. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Na. Szóval akkor beszéljük a jótevőjével. Kórháznak. Na jó. Merre találom ezt a jótevőt? Nyomozás, veszélyben lévő polgár. Ja, itt vannak a leírások, aha. Vizsgálat, egyedi jelző. Rejtekhely, kereskedő, esemény, veszélyben lévő polgár, nyomozás. Főküldetés, ez a főködő. Na akkor erre kifele kell mennünk. Miután ezt átkutattam. Na igen, most jön az, hogy itt beszélünk. The flu took my dear wife, Emily. I take comfort knowing we'll soon be together again. Mr. Rainfield, that's no way to talk. You're in good hands here, and we'll be up again soon enough. Now do me a kindness and get some sleep. I'll be back round later. Your words are kind, the blessings of an angel. You're the sweet, sweet lady of mercy.
Good evening, Dr. Reed. It's a pleasure to see you again. You seem surprised. Dr. Swansea has brought me up to speed concerning your recent appointment to Pembroke Hospital. You're a the lady who saved me that night, before vanishing into thin air. I remember you from the pub with Dr. Swansea. Indeed. Allow me to introduce myself formally this time. My name is Lady Ashbury. I remember you well, in spite of the brevity of our encounter. Jó van, hát amikor megmentett engemet, úgy lekoptatott. Apologies. You've taken me by surprise. I'm very happy to see you. The pleasure is mine, Doctor. Na, eddig nem tudod, hogy I doktor hope you're vagyok. more disposed to answer my questions now. You must have countless questions, but our rather urgent matter first. Swansea has explained. My cover, if you prefer, has been compromised. Dr. Swansea has commissioned me to be your agent in this matter. You could start by explaining what's amiss. These past insufferable weeks, I've been the victim of extortion. I've made a first payment, but the blackmailer grows greedy. I must refuse his most recent demands. Please continue. Every detail is essential. I'm your man. My embarrassment in this matter is eclipsed only by my shame at having put the hospital at risk. The threat from our anonymous scoundrel is clear. A list of dates. My visits coinciding with the dates of suspicious patient deaths due to massive blood loss. Is it true? Now aren't you the blunt one? Excuse my impertinence, your ladyship. This is not an interrogation. I assure you that this line of questioning is in your best interest. In all honesty, I'm not simply a patron to the hospital. My visits serve a dual purpose. Dr. Swansea has been treating my condition with a revolutionary technique of blood transfusion. It seems you are a specialist in the domain. I'll take care of it. Do you know where I should start? If that was the case, I'd settle the matter myself. You could talk to our local gossip, Harriet Jones. Not a pin drops here without her hearing about it. I'll meet that woman now. My life, as others know, is in your hands, Dr. Reed. I'm sure of your discretion, but I do fear your powers of persuasion will be put to the test. When this is resolved, I'll be your obligé. I'll answer all questions in regards of your condition. Jó van. Na, igazából lesz egy mentés, és most egyelőre ennyi lesz. Melyiket mondtam? Erre. Nem erre, erre megyünk. Gyorsan lementjük, mert az előzőnél is mentett dolgok azok nem lettek meg, úgyhogy ezt lementjük. A 420-at azt nem tudom ellőni, úgyhogy megerősítés, most semmit nem fejlesztünk. Került állapota egészséges. Na. Szuper. Vagy nem szuper. Még megnézzük. Hogy mi a helyzet. De erre fel tudunk-e valamit fejleszteni? Esetleg. Vagy nem. Ennek karnál 3-as. Közönséges markolat darab. Hát kéne még. Áj.
jó lett volna. Fegyvereknél se tudunk. Stukker. Használt lupara. Meg használt revolver. Vérelnyelés. Használt limestone kés. Gyakori karó. Na igen. Hozzáad 3 kábító pontot a fegyverrel való ütés során. Na, akkor ez volt az 18-as a kábítás, ez nagyon király. Kopott kasza. Ez úgy jó lenne, csak azt mondtad, Ancsa, hogy ezt nem ajánlod. Oh. The flower is dying. It needs water. Hát kéne neki víz. Na jó, még beszéljünk még. Nem lesz ennyi. Majd beszélj a Harriettel a kórházban. Hát csak meg kéne találni, hogy ki a Brandt az. Merre van? Ó. Oh. Az itt van. Nem ő? Nem. Kívül van? Ja nem, mutatja a jelzéssel is. Ó, de hülye vagyok. Itt van. Na, vele még nem beszéltünk. Na, halló! What is ciao. this? Who are you? Get out of my room. There's no need for alarm, madam. I'm Dr. Reed, the new surgeon. Preposterous. Dr. Reed, you say? I don't want some bumbling intern. Where's Dr. Swansea? Please, calm down, madam. I assure you that I am highly qualified. I'm just back from war duty. Yeah, that's Ollie. How brave. Threatening an old defenseless woman. You know how long I've been a patient here? Nem tudom mióta van. Szóval kezdesz ki. I'm Harriet Jones. Harriet Jones? Indeed. I've been meaning to have a chat with you. You know what goes on here better than any other patient, I gather. Oh, better than any patient, nurse or doctor. I've seen so many vile undertakings. I heard there have been some despicable goings. Jó van, miért kell itt ennyire izének lenni? Blackmail. Arcoskodni. Blackmail? Wait. You're investigating something. This isn't a social call. One of those incompetent cunts slit a poor sod's vein. I assure you, madam, this is not an investigation into Most úgy toljuk már ezt a játékot, hogy már magyarosítva van, úgyhogy most már mindenki ért mindent. Whores, all of them. They can't keep their legs shut. I've seen them scratching slutty sores. Really? Well, if you have irrefutable proof, I'll not have the staff behaving in such a manner here. This is your business, Doctor, not mine. I swear one of the nurses is cavorting with some man on hospital hours. Thank you for your time, Miss Jones. You've given me something to go on. See you on the next round. Na, le lettél koptatva, legalább ki lettél hallgatva minden. Ennyi. Nimber. The patients and staff might know something. I'll start my investigation with them. Hát nincsen sok minden igazából. Megy a streamelés, játék, stb. Úgyhogy most ez a helyzet igazából. Na várjunk, hova is kell nekünk menni? Ő hozzájuk? Jaj. Azt mondja, hogy Pipával kéne, Hawkinsszal, bocsánat. Hawkinsszal kéne beszélni, nővérekkel. Na várjunk. Meg kell keresni. Itt az első Brannigan, akivel beszélni kell. Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. Have you seen a strange man visiting any of the nurses here? I've never heard of such a thing, Doctor. Ó, nem hallottál? Még ilyet? Na várjunk. Do you know if any of the hospital staff have criminal backgrounds? The people who work here all come from very different backgrounds, Doctor. Just like the patients. Amúgy egyébként lesz izgalmas része is ennek a játéknak. Csak még be kell indulnia.
Személyes kérdések, hát azt már nem tudjuk. Ja, itt ezek már megvannak, jó van. Nem tud semmiről semmit. Na jó van, hát akkor megyünk Dorothyhoz. Őt kéne megkeresni valamerre. Ő jobb oldalt lesz. Hawkins kéne, mert azt mutatja, hát akkor megyünk Hawkinshoz. Doktor... Ismeretlen. Ővele még nem beszéltünk? De! Ja, az úrnő. Itt van bent, nem? Nem. Ó, hát akkor hol van? Itt van valami. Codaine. Nice. Ha nem beszélünk. Na, őket kéne megkeresni. Na most merre vagytok? Ja, itt voltunk az örgösszön. Megyek innen tőle, már egyben már felbasztam. Oh! Good evening, Nurse Hawkins. Itt van. Dr. Reed. What can you tell me about the strange man visiting one of the nurses during her shift? Let me guess. You spoke with that old shrew, Harriet Jones. Do not pay attention to her, Doctor. She's full of fanciful tales. Mindjárt egyébként mesélem, hogy na, most akkor elmesélem, hogy mi történt igazából eddig, aki lemaradt volna. Eddig az volt, hogy vampírok meg, és hát több gyilkosságok történtek, hát Vampyr által, illetve 1918-as évet írunk, London, és most tombol a spanyol nátha, és akkor így a kórház próbálja felvenni a harcot, de előtte úgy a sztorink, hogy mi is megkaptuk így a nyakrapuszit, és akkor mi is ilyen vámpírok vagyunk igazából, és most egészen idáig eljutottunk, hogy találkoztunk egy orvossal, Edgarral találkoztunk, és akkor így befogadott minket így a kórházba, mert előtte a fronton voltunk orvosok. Első világháború. Aztán most azóta meg itt vagyunk és kérdezősködjük az embereket, beszéljünk minél több dolgot megtudni róluk, és közben csinálgatni a küldetést, úgyhogy lényegében ennyi igazából. No matter how you feel about her, Miss Jones deserves our help. Who says I don't care for her? Hate is what keeps that old crone alive. She could have been telling the truth about the mysterious man. That old witch will end up in hell soon enough. Who cares if a nurse finds some happiness where she can? What can you tell me about the strange man visiting one of the nurses during her shift? Let me guess. You spoke with that old shrew, Harriet Jones. Do not pay attention to her, Doctor. She's full of fanciful tales. Jó. Ki lett akkor kérdezve? Jó, akkor hát Dorothy lesz az, akit kikérdezünk. Következőnek. Persze, hogyha megtaláljuk ebbe a kórházba most Perpil. Nincsen. Vampír érzékek se találják, ennyire eltűntél? Dorothy, merre vagy-e? Mindjárt majd csak meg lesz. Hát én nem Dorothy, még mindig Hawkins. Valamerre. Lehet erre kéne lennie. Hát erre nem, akkor erre. Erre se. Hát eddig mindig itt lábban lankodtál itt erre fel, aztán most meg nem vagy itt sehol, hát merre a brándoba vagy? Meg kell nézni. Ja, nem a kórházban van, ott kívül van. Jó. Akkor megyünk ki a kórházból. Nem a kórházban. Igen, rájöttem. Miért írtad? Jaj, már megint bejöttem a szipírtjával. Menj már innen.
Na, akkor itt kimegyünk. Szépen. És elmegyünk itt errefele. Hát olyan is. Errefele is lehet menni. Na itt volt az, hogy megöltük itt a vampírosdi szörnyeket. Voltak egy páran. Jó fele megyek? Nem jó fele megyek. Szuper, na. Nem szuper, úgyhogy... Errefelé kimegyek, és akkor gondolom úgy meg lesz. Megint nem jó. Na nem baj, körbenézzük a kórházat, mert akik itt voltak, azok úgyse látták még, úgyhogy... Kórház az kb. Így néz ki. Pembroke kórháznál vagyunk, és több lépcsős bejáratok vannak. Mindenféle bejárat van, csak itt olyan barikádos, mindenesdi van. Na, mindjárt odaérünk úgy, hogy meg lesz közben, de annyira tetszik ez a feeling itt. Ez a jó régies feeling. Nem ő. Mit keres kint ennyire? Keresem én. Aha, itt vagyunk már. Akkor ő itt lent lesz. Hát te ki vagy? Hallgatózás, nyomd a V-t, hogy aktiváld az érzékszerveit. Ha egy állampolgár gyanúsan viselkedik, a szívük megkülönböztető fényt bocsát ki magából, ha ránézel egy állampolgárra, különleges kapcsolatot oldhatsz fel. Na. Beszélgessünk vele. Please, sir. I need help bad. What's going on? I'm Blight, sir. Newton Blight. I've lost my mate. Can't find him anywhere. I'm Dr. Jonathan Reed from the Pembroke Hospital. Please, calm down and give me more details. Oswald and myself were both infantry, sir. We were en route for the hospital, but... well, we had a disagreement. And Oswald ran off towards the canal. How long have you been searching for him? I can't go there. Too many rats by the water. Fucking rats. Can't stand them since the war, sir. Can't stand them at all. Don't be ashamed, Mr. Blight. Many soldiers who survived the trenches suffer from musophobia. I'll see what I can do for your friend. Na, akkor most ki lesz itt kérdezve? Beszéljen magáról. What can you tell me about yourself? I'm Oswald's best friend. We served in the same regiment, sir. Taken care of each other since we came back from the front. This is a dangerous part of town. What are you doing here? We were looking for the Pembroke Hospital. We both need help. Treatment, I mean. To get some sleep. Hát eléggé le vagy amortizálva, tesó, már nem azért. Where was your friend the last time you saw him? He went down by the canal. He didn't want to go to the hospital. I think he went to the sewers on purpose. So I couldn't go after him. What can you tell me about your friend? His name is Oswald Thatcher. We survived the war together. Oswald is nervous and quite fragile since we came back from the war. Na. I have all the information I need. El is köszönünk tőle, ő nem volt gyanús. Thank you, Dr. Reed. Jó, még több XP. Aha! Na, itt van. Na, egy pillanat. Telefonhívás van, addig átteszem ide.
Na, itt is vagyok. Úgyhogy megvolt a telefon beszélgetés, minden. Úgyhogy azt mondja, hogy... Az már csak... Na Zoli, mit írtál? Szóval, hogy rendelős röviden, majd csak legközelebb jövő hónapban tudok rendelni, mert apám elköltötte a pénzem, de vitte ki. Ez igen, nézd, hogy el lett költve a pénze. Na, jó van, visszatértem egyébként. Úgyhogy... Na, így vissza a chatre. Ez is. Így. Azt hogy megyek oda? Ja, onnan. Legalább itt is beszéltem. Na majd akkor jövő hónapban, vagy megrendelem én. Mondjuk már nem érkezik meg a bulira. Na, itt még egy kicsit még beszélgetünk, aztán mennyi az idő? Fél van, jó. Beszélgetősdi. Mit akartok el? Veszekedő? Private. Ej, kapja. Menj már innen. Így már az elkapott engem. Menj már innen! Kapod. Kiszívom össze. De azt a szúrós mindenedet. Akkor is kiszívom. Gatya, és ott is van lent még, várjunk, csak ezt összeszedem. Fillérek és alumínium porra. No, nice. Na, azzal mondjuk baj. Nem micsodi. Valamerre lemegyünk. Stabil! Az ott van lent, ők meg ott vannak. És hogy megyek én le? Itt leugrok, akkor meghalok, hogy mi lesz. Egészségügyi figyelmeztetés. Dudod okosainak. Jó. Szuper. Itt volt valami? Volt, hát fillérek. Az nagyon kell. Itt is van. Kálium permanganát. Itt hol járok? Aha. Oda kéne menni, csak hát hogyan, honnan? Hát én úgy látom, hogy még te nagyon nem akartad. Ellenáll. Menj már! Innen már, hát... Fú, mánna. Mindegyik itt. Vezetőbot. Előbb hallgatóz ott, ahol voltál a kapunál. Na, akkor megyek oda-vissza, csak itt ezeket már kinyírtam. Nem lehet ott tovább menni, itt se lehet. Ah, itt vannak még ellenállók. Hát csak ide! Gatya. Ma itt vagyok, akkor már szétnézünk itt. Ó! De erre el lehet menni. De hol járok? Aha. Ez utána egy már zsákutca. De azért körülnézzünk már, hogyha már ideig eljutottam. Felturkáljuk a kukákat is, minden. Ó! Szia uram! Gyere csak!
Gyere, 3-as. Ennyi. Jó. Itt is van még kuka, ebből is talán még jóságot. Finom. Jó. Ezt is itt felkutatjuk. Csavar minden. It's locked, all right. Hát zárva van. Hát akkor így jártunk. Akkor nem megyünk feljebb. Oda át tudunk menni mondjuk. És egy új rejtőzködő hely. Itt lehet barkácsolni. Most nem barkácsolunk. Mindent itt összeszedünk, még van még egy kis levél. Vampírok társasága. Na. Azt gondolja, hogy a vampírok gyanús helyeken meg London viskóiban rejtőznek? Nem. A legelőkelőbb klubokban bujkálnak meg West End csinos kis házaiban. Tényként tudom, hogy néhányuk titokban a birodalmat irányítja. Van egy társaságuk, vannak közéleti személyiségeik, bálokat rendeznek meg, puccos partikat. A céljuk, hogy irányítsák az országot és a sorsunkat. Muszáj felfednünk a valódi kilétüket. Az emberiség kapzsi ellenségei csak ezért születtek erre a földre, hogy elhozzák a pokol örök sötétségét mindannyiunk számára. Ismerjük őket, de nem merjük kiejteni a nevüket. Én igen, hamarosan. És mindenki tudni fogja Londonban a vampírok társaságának a nevét. Na, végre mostan magyarosítva van, úgyhogy most van tök jó elolvasni. A fokhagyma és a fából készült karó használatáról, igen. Úgyhogy azt nem olvasom el, mert az nyilvánvaló, hogy a fokhagyma meg a fából készült karó az nem szeretjük. Így vampírként, úgyhogy most már megyünk vissza. Itt még lemegyünk, mert még lehetnek még jó dolgok. Egyáltalán valamit találhatunk. Közben abban, hogyha tetszik a live, akkor nyugodtan csapass egy lájkot vagy egy feliratkozást, ezzel is támogatva minket Martonnal. Úgyhogy, vagy pedig ott van az ingyenes támogatás, a Lutz. Lehet kis üzeneteket írni, vagy bármit igazából. Jó, na, várjunk. Jó, hogy erre jöttünk, mert akkor itt végigjövünk, és akkor most simán várjunk. Itt nem voltam már előző részben. Itt van az úriember. Ő vele beszéltünk, és csak itt még már másik oldalt. Hát nem tudom igazából, hogy meddig tart a live, amíg így jól esik mindenkinek. Tehát így most nincsen így kikötve, hogyha vagyunk így ennyien kb. Az is jó. Ha nagyon elfogyunk, akkor leállítom, aztán majd lesz folytatva. Mert ennek még itt ez a játék, eznek még nagyon sok kell, hogy végigvigyük. Vagy csak így elrontottam. Itt jöttem le. Vagy arra kell mennem. Na várjunk. Fel kell még térképezni, még nem voltam még erre. A kapu. Igen. Ja, ez csak a folytatása. Aha. Igen. Ott kell ott körbe menni. Na majd mindjárt rájövök. Vagy rájövünk. Mi a helyzet? Valahol be kéne menni. Valahogyan. Itt nem lehet bemenni az ajtón, itt körbe kell jönni. Egészséges az állapota. Itt mi a helyzet? Ide be tudok menni? Nem. Se. Itt ha megyek. Itt már voltunk. Továbbra sincs egy semmi. Ennyire.
stalkolom. Biztonságban vagyunk. Hoppá. Őt ismerem, egészséges minden. Őt viszont nem ismerem. De már megvan, de hát le akarok jutni, hát. Ugye ásliszanak ott. Fogom. Beleugrok, vagy nem tudom. Ja, itt nem is lehet. Érdekes. Hallgatózás. Nyomozz egy polgári tettei után. Hát jó, akkor megint hallgatózok. Na most akkor ki hozta? Mi ez? Skál gazember. Ha most én itt vagyok. Hallgatózok akkor. Na. Nagyon dobogott a szíve. Jaj, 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 megvan. megvan. Ó, közben úri emberek. Menj már innen! Bam! Gatya. Jó. Azt mondja, hogy akkor megvan, hogy merre kell stalkolnunk. Úgyhogy most már... Na. Ja, elfogyott a íze, azt hittem jön a cinematic. Na, itt kell. Így. You're sure you don't come back with me? Nah, I have to see someone at the hospital. Be careful. You look so bad they may keep you as a patient. Fuck 'em. I don't like hospitals or doctors. Well then, when you go back to Whitechapel, you may find this useful. What is it? A pass for a free medical exam by the best nurse available. Just read it. Micsoda protekció. I don't read well, but thank you, I guess. Nincs, csak ide átjött. Hogy átjött. És már is húzott. Na, utána megyünk. Abba a pillanatba. Na, utána megyünk meg minden. Mert nézzük, hogy mi lesz a helyzet, és akkor utána egyelőre vége lesz úgy a streamnek. Hoppá. Tudtam én, hogy elkapja valamelyik? Valami? Hoppá. This man has been savagely attacked and dragged to the floor. Soká ellenáll, igen, minden. Na gyere akkor! Jó. Ide-vissza. Ennek is annyi. Ó, még több. Várjatok. Nem most jó. Ez micsoda? 110-et! Ó.
Ez méghozzá kétkezes. Ha megy a kipróbálás. Ezt most ki kell próbálni. Bunkaus botot. Perry. Aha, jó. Ez ki lesz próbálva. Ez erősebb, mint a izé. Itt van még egy. Gyere csak ide. Azt kapta. Na, a sárkány kiüzetése. Ez túl hosszú. Szent Pál testvériség. Szent hármasság nevé. Csak ide, gyere csak ide. Gyere csak ide te is. Nem tudlak, teli van azért? Na mindegy. Kétkezesek nem jó. Nem baj, most kipróbálom. Mindegyiket, ezt kipróbáltam. Most jön az, hogy kipróbálom a izét. Kétkezesekből a... Speart. Neked van itt valami? Azt mondja, hogy itt vagyok lent. Király. Érzékek. Arra még van. Jaj, boss! Ajjaj! Ajjaj! Vissza! Ez jobb. Ez a legjobb. Gyere akkor! Jújjújjújjúj! Tigris! Menj már innen! Hello! Jaj, nincsen beállítva! Nincs beállítva. Az! Menj ma innen! Kiszívjuk. Gyere, akkor is! Jó van, akkor nem. A véged van. Kutyuli! Hát ez inkább... Hát nem, ez egy méretes patkány a fejéből nézem. De megvan! Megvan. What's left of him. Not a lot to check, but I should. Crane nővér receptje. A beteg, ha nincs pénze. Bárki is bárhonnan is jött, jöjjön el Dorothyhoz segítségért. Semmi trükk, nincsen költségek, nincsenek kérdések, csak keresse fel Darius Petrescu házát és mutassa fel ezt a lapot. Hát, ez meg egy másik nyelven. Zsarolás. Fejezet 2. Jó, akkor ez itt megvan. Ó, jó feljöttem ide, haló. Van még? Gyere csak ide. Van még itt, van még itt. Van. Na nézzük. Erre még vannak. Vagyon, akkor erre kéne menni szerintem. Nem tudom. Nem mozog. Ezt még itt megnézem. Itt mi a helyzet. Megmentendő polgárok. Vigyázz a veszélyeztetett állampolgárok, lehet, hogy nem éli meg a következő éjszakát. Klaustrofóbia. Meccs meg a pánikoló embert azzal, hogy legyőzöd a skalokat.
Á, nem tudtam megsebezni. Meg vagy szabadítva, de somsz. Olyan. Mindjárt beszélek veled. Itt vagy már. Na, ki vagy? Are you injured, sir? Help me get out of here. I need to get out. I'm Dr. Reed, and I'd be glad to help you, but you must calm down first. Please, take a deep breath and tell me your name. Okay. Okay, I'm Oswald Thatcher. Please, No, ő az! Őt kereste. Your friend Newton sent me to help you. Do you remember him? Yes. Yes, I do. Good. Now leave this place and enjoy the cool night air. It's quite invigorating. I'm sure you'll feel better if you do. Viszlát, ennyi. Megmentett állampolgár. Megmentett egy állampolgárt, a következő éjszaka visszatér a körzetébe. Na, szuper. Mondjuk ez nem volt olyan nehéz, mert csak előtte voltak, és nem pedig időre kellett menni. Kis lootok. Vannak itt még valamik. Na. Ez micsoda? Na, most a full HP-n van. Most van annyi a terve. Ki kéne jutni? Itt van még pénz? Fillér! Itt van a kijárat. Jó, akkor kimegyünk itt. Na! Szuper! Szuper! Megmentettünk egy állampolgárt és megkerestük a haverját még hozzá. És eddig nagyon szuper a helyzet. Na! Itt vagyunk, itt tudunk-e valamit? Összetöröm. Annyi. Ezt nem tudom összetörni. Ojojojojojojoj. Túlságosan. Na igen, itt van ez a... Igen! Gyere akkor. Ennyi volt. Nátrium hipoklorit oldat. Ebből lehet jóságokat csinálni. Ja, itt nem tudtam, itt ezt ki tudom nyitni? Ja, ez már ki van nyitva. Akkor szuper. Tegyük csak el. Ja. Így is, akkor visszamegyünk. Egészséges a helyzet. Visszamegyünk, pihenünk, mert 1915 XP van. Amit el kéne költeni, és még közben le is pihenünk. Ezzel mentve is lesz a helyzet. Felmegyünk a szobámba. Speciális, és erre megyünk. És itt erre. Meg van jegyezve. Nem tudok is suhanni. Még felfedni magam. Na. Itt ki lehet nézni. Micsoda erkélyen van. Tiszta privát. Patika minden. Na, nézzük csak mit fejleszünk. Fizikai bátorságot lehet kéne fejleszteni, az 300. Ez megvan. Orvosi táska. Most már 3 szérumot tudsz magaddal vinni. Növeld meg a magaddal a történik mennyiségét. Erős harapás. Kéne még fejleszteni. 150%-osra, nagyon jó. Ezt meg ha én fejlesztem, akkor ez 600-ba kerül. Ez a harapás által életerő regenerációt harc közben. Na, még ezt is fejlesztjük, az fix. Igen. Testi erőemlét. Az is kell nekünk. Ez ment egyesre. 415. Ezt még tudjuk. Várjunk, nem sietjük. Vérkapacitás. Azt növeljük inkább azt. Úgy. Minden szuper, alszunk egyet. A következő éjszaka. Jaj, na. 10-es szintűek vagyunk, fejlesztettünk minden. Úgyhogy szuper minden igazából.
Ó. Fel van töltve minden, király. Megnézzük itt, hogy a fejlesztést. 2 injekció. Tárgykészítés. Itt tudok egy csomót. Igen. Készítettem ebből jó sokat. Ezek a fegyverek, ezeket majd szétszedem szerintem. Hát mondjuk előtte kellett volna. Akkor megint pihenünk. Hogy mentse el, hogy ezeket csináltam. Megint alszunk egyet. Ránk fér, eléggé ramatyul vagyunk. Kimerültség. Na, őket meg fogjuk gyógyítani, meg kimerültek, úgyhogy egészségi állapotot azt vagy feljebb visszük a következő részbe. Ő a vezető, Edgar. Jó. Úgyhogy egyelőre akkor úgy néz ki, hogy mindenkinek a kimerültség van, úgyhogy csak stabil az állapot, úgyhogy mindjárt majd, vagy nem majd, hanem a következő részben át fogunk erre térni, hogy ezek meg kéne gyógyítani az embereket, úgyhogy egyelőre most ez a helyzet, úgyhogy most elég is volt, 2,5 órás stream volt, úgyhogy majd következők nem tudom mikor lesz, majd előre szólok, vagy Discordon, vagy ugyebár Ancsa van itt, meg Zoli van itt, úgyhogy nekik majd privátba, vagy beküldöm. Úgyhogy most jelenleg ennyi, elég volt, úgyhogy találkozom majd legközelebben, úgyhogy addig is sziasztok, aztán még ezt folytatjuk. Oh,